Szlovéniai utazásunk utolsó napján egy csodaszép gleccserek által formált tóhoz látogatunk el, melynek vize kristálytiszta. Ez a harmadik napunk a sokszínű Szlovéniában, és ma is valami csodálatosat fogunk megnézni. Útra kelünk, hogy felfedezzük Szlovénia legnagyobb természetes tavát, a Bohinyi tavat. Persze nem csak a célpontunk látványos, hanem az odavezető út is. Mondjuk egy kicsit hosszabbra sikerült ez az utazás, mivel pont a tó előtt volt lezárva az út, és ezt persze nem jelezték, hogy az utolsó 3 kilométerben már nem tudunk tovább menni, úgyhogy kellett tennünk egy jókora kerülőt. Mondjuk ezt azért annyira nem bántuk, hiszen ahogy látjátok, ilyen jó kis kanyonon vezetett keresztül az utunk. A völgy végül kitágul, ahogy egyre közelebb érünk a tó körüli hegyekhez. Ahogy haladunk az úton, meglátjuk a teheneket, és ez igazán hozza azt az alpesi hangulatot, hát enélkül nem is lenne az. Végül egy kis kitérő után megérkezünk a tóhoz, és hát szerintem ez az első pont is egészen elképesztő, tényleg gyönyörű ez a tó. Itt gyorsan le is parkolunk, hiszen van egy fél órán körül nézni, legalábbis az, ami ingyen van, úgyhogy hát érdemes sietni, vagy kifizetni azt a pénzt, amibe kerül a parkolás. Amiről nincs is információm, hiszen én úgy voltam vele, hogy erre a pontra fél óra elég lesz, aztán majd úgyis tovább megyünk. A tó egyébként a Triglav Nemzeti Park területén található, és hát ahogy említettem, gleccserek formálták, és rendkívül tiszta a vize. A hossza úgy nagyjából 4,1 km, a legnagyobb szélessége 1,2 km. Tényleg nagyobb négyszerű ez a hely, és hát hogyha nézzük ezeket a felvételeket, akkor ezre nem is nagyon csodálkozunk rá. Nyáron rengeteg a lehetőség a kikapcsolódásra, például lehet itt úszni, van több szabad strand, és kajakozni, túrázni is, meg kerékpározni is lehet. Ahogy látjátok, időnként a drón is a levegőbe emelkedett, és hát így nézve a felvételeket tényleg nagyon színessé teszi az, hogy hát nem csak ilyen földi felvételek vannak 360 kamerával. Gyors nézelődés után tovább megyünk a tó másik felére, és hát, ahogy ez látszik is, helyenként azért takarásban van a tó, úgyhogy nem is baj, hogy ilyen autós kirándulást terveztünk, legalábbis erre a részére a tónak. Nekem egyébként ez a tó sokkal jobban tetszik, mint a Bledi, persze ez nyilván személyes vélemény, de az tényleg csodálatos látványt nyújt, hogy ilyen hatalmas hegyek vannak közvetlenül a tó partja mellett.
A Bohinyi kemping mellett álltunk meg és csodáltuk meg a tavat, és hát azt hiszem, hogy aki itt kempingezik, az tényleg egészen elképesztő látványban részesül. Ez nekünk is megért volna egy éjszakát, hogyha lett volna hozzá legalább egy lakókocsi. Itt meg már kis barátunk konyarálja a kaját, és ilyet se láttam, hogy még kézből is elveszi. Hát nem semmi, hogy mennyire megszokták az embereket. Ezen a ponton bizony viharossá vált a szél, úgyhogy csak földi felvételek készültek az Insta360 X5-ös kamerával, de azért később majd jönnek a légi felvételek is a tó másik pontján. A kemping mögötti hegyre, vagyis a Vogel hegyre egyébként felvonó vezet fel, amire olyan 30-40 euróért vásárolhatunk napi jegyet, de a kilátás páratlan. Ez a rész nekem olyan tengerparti hangulatot idéz, főleg a viharos széllel, amivel már egész jókora hullámok jöttek felénk. Visszagondolva a hallstatti lubickolásra, hát itt is lett volna kedvem megmártózni, de nem ebben a hidegben. A kemping után átmegyünk a tó legtávolabbi csücskébe, ami már egyre közelebb visz bennünket a hegyekhez is. Az utunk átvezet egy patak fölött, aminek valószerűtlenül zöld a színe, de higgyétek el, hogy a valóságban is pontosan ilyen volt. A torkolatnál a vízszíne egyre sötétebb lesz, és egy egészen különleges látványt kapunk, hogyha ezt felülről nézzük. Végül megérkezünk a tó legtávolabbi csücskébe, ahol végignézhetünk visszafelé is a tavon. A Bohinyi tó szezonon kívüli látogatása bőven lehetőséget ad arra, hogy elmélyüljünk a természet adta csodákban. A nap még nem ért véget, de visszafelé vesszük az irányt, és közben megállunk ennél a vízesésnél, ami nem annyira látványos, viszont levezető sétának mindenképp jó. Az ösvény mellett találunk egy ilyen mohás csepegő követ, vagy bármi is legyen ez, minden esetre nekünk nagyon tetszett. Ezzel véget ért a szlovéniai kalandunk vagy utazásunk, és hát elmondhatjuk, hogy felejthetetlen élményekkel gazdagodtunk. Szlovénia egy piciny, de annál sokszínűbb ország. Hogyha nem szeretnél messzire utazni, de sokat szeretnél látni, akkor mindenképp érdemes ellátogatnod ide. Annál is inkább érdemes ezt megtenni, hogy az ország a szomszédságunkban fekszik, és csupán néhány óra utazással láthatsz akár monumentális barlangokat, égbe emelkedő hegyeket, vagy akár a tengerpartot is. Remélem tetszett nektek a szlovéniai úti filmünk, hogyha nem szeretnétek lemaradni a következő utazásunkról, ne felejtsetek el feliratkozni.